meglátjuk. Na, sziasztok, srácok! Megosztjuk mindenkivel, hogy itt vagyunk újra. Várjatok. Na. Akkor. Igen, utolsó update lehetőség. Na. Optimus. Elég csak lehetőség. Oké. Okay. Nem tudom, hogy kell neki. Legyen, ne nagyon. Menjünk, majd meglátjuk. Display. Kameraség. Oké, okay, brightness, audio, rules. Rules. Yes. Na. Meglátjuk, hogy mit tud. Ez a játék. Én nagyon vártam annó. Úgyhogy belevágunk. Nincs nehézségi szint? Ez baj. Ez baj. Long ago, in a land you might remember from your dreams, the power of randomness was celebrated by all. Those with dice would roll them to shape their destinies, and the bravest few would challenge each other in games of chance. Epic tournaments in which their very lives would hang in the balance. Fortune to me! Wow, okay. Oké, okay, ezzel lehet desselni. Attack. Micsoda! Oké, okay, meg lesz az a... Megvan a kártya. Throw. 6-os. Jó, új fegyó. Aha. Aha, tehát ő is föl tudja így szedni. Ez nem tudom mi volt, valami ultra megbaszólt is. Ez csak tutorial. Gaze-bulni, ez csak tutorial. Ez egy olyan világ, ami az álmainkban van. Különleges világ. Oh. But that was in the era of the dice wielders. And like all eras, it too would come to an end, fading into legend and mystery.
Our story begins later. Később kezdődik a mi sztorink. A small village, Egy kis populated faluba. entirely by people who have never once been dealt a fair hand. De jó kis narrátorunk van. Attention, Wanners! I am the queen, and my dark dice will decide your fate. Random rules! See that, Bernard? You're a sixer. Oh, wow! I'm gonna live in the Queen's Dream Palace for the rest of my... Nuh-uh, you're a dirty 3, doomed to a life of fighting and misery. Akkor egy köcsög. Cheating. Well, so is having an almighty dice, Snake Eye. Stop, you guys. Wrap this up. We should really get going. It's just a game, sis. Even, I promised Mom and Dad to get you home. Mennünk kell haza. Megígértük, hogy otthon leszünk. Oh, Hey, was that really necessary? Come on, hurry up! Now we really have to run! sietni kell. Valami csilingedés van, akkor nagy baj van. Ez mi a lótű? Odd, wait! Stay behind me, sis. We've got to run home and hide. Now! Ez a gyorsfutás? Papicsába. Mi a pókanyád vagy? Ja, nem. Kapta. Megmentettük. Was incredible! Nothing to it, sis. Come on, let's get out of here. Random rules! That's Nanny Fortuna. Works for the Queen, kidnapping children for her. Kidnapping? And so the Queen decreed that any child who had reached the age of 12 would be given the grand honor of rolling her one true dice, which would reveal to them their place in the world of random. Check out this secret portal. Bring me Összegyűjtik a 12 évet begyűjtött gyerekeket. An old crawl space. It works for us. Nice work, Bernie. Let's go. For the Queen's wisdom is as wide as her power, which is infinite, which makes it very easy for all of you to do what she says, since she is and ever shall be correct. And though you may feel a twinge of emotion when you watch your children move to their new ages, ensure that you are feeling the correct emotion, which is joy. Joy that the Queen's plan for us is so grand. Joy that no one true dice has deigned to fix the fate Ura of betegek. your offspring. And joy, Nagyon szép a játék. joy Ilyen kis kannákban élnek az emberek. the representative, me, the Nene Fortuna, has come to share good news with all of you. Prepare to live joy, citizens. Even, Odd, where have you been? We've been worried sick. I'm sorry, Dad. I Már tried nagyon to. There's no aggódtak time. értünk. She'll be here any minute. Quick, get down. Itt lesznek mindjárt. Akkor mennek így házról házra és begyűjtik a gyerekeket. Happy birthday. És ma van a szülinapja. Even. And I got a present for you. It's so cute. Make a wish. Na vajon mit kíván? Hát gondolom nem ezt kívánta.
the Queen said, every child of 12 years shall throw this supreme dice, and so it was. For random is fair, random prevails, and random rules. Random rules! Be grateful, child, that the Queen herself is here for your special day. Itt a királynő. Arra. Now roll the dice, and let's see what kind of person you truly are. Ajaj, dobni kell. Az jó. It had been settled. At least, she'll be a sixer. Ez csalt! Even! Oh, no! Stop it! No, even And so, Odd's destiny came to be living by the side of the Queen up in the Sixer's palace, where, it was said, all dreams came true. Oké, elviszik ugye a királynővel a várba, és ahol állítólag az álmok valóra válnak. Szerintem megölik. De egyes dobott. Hogy lett ebből 6-os? Csalt a királynő. Ez egy szemét királynő. Happy birthday. Trophy. Odd? Where are you? Oké. Ezt gondolom álom. I'm coming for you, sis. Az mi? Hold on, Odd. Az egy szellem? Odd! I'm gonna find you, okay? Tell me where you are, Odd. Help me find you. Odd! I'm here, sis. I'm coming, Odd. Odd! Ott van. Meg ne jössz. Ha. Ti kik vagytok? Már félig tudtam olvasni. Semmi baj nincs. More than a year had passed since her sister had been taken away from her, and in all that time, Even had never dreamed like that before. Even knew she was now awake, and knew this was the same house she'd lived in her entire life. But something seemed off. Something seemed different. Hát ott keltünk föl, ahol az egész életünket együtt éltük, de valamiért valami más. Valami nagyon más. A portrait of Uncle Jinx. It was said he'd sailed the 7 seas and then drowned in the 8th. A painting of Aunt Cordelia. She could play every single musical instrument in Onecroft, which was impressive, but none of them well, which was markedly less impressive. An image of great-great-great-grandmother Waters. A nagy nagyanyánk. Sliced bread, which made everyone very excited. Well, before then, they'd just taken great big bites out of loaves. An image of great-great-grandfather Peters, 200 years ago. He Nagy Peters. To win a bet. Even supposed that was the reason this portrait stopped at the neckline. Even's father never told her stories.
he preferred reality to fantasy. The physicality of hammers and nails to the Az apja soha nem olvasta el ezeket nekünk, viszont a reális fantázia világokban hitt. Realitás talajra. De ők alszanak, anyám. Nem akarjuk felébreszteni őket. Evan's mother had always painted, and she'd Az anyja meg shared with fest. Evan the stories she'd hidden in her paintings. A sztorikat mesél el, Daring és heroines, rejtel a képekbe. dashing adventure. She told her never to share these stories with the outside world. These stories might upset the queen, and she had eyes and ears everywhere. Ohó. Mindent, amit lát és hall, arról is Odd csinál shoes, festményt. little parts of her life, still dotted their house. It didn't make it Cipő. a happy house, but that was fine by Eva. She never wanted to forget her sister. Sosem fogjuk elfelejteni a fesókat. These paintings showed stories Evan's mother told her were safe to share because they were true. Or so she said. Like the story of the card makers of Five Town, who'd suffered a horrible fate. The scariest painting Evan's mother had ever made was of the Shadow Man, a mysterious figure who'd gobble up children who'd ventured too far from home. Evan was too old to believe in such stories, or at least that's what she told herself. Tehát ez az anyja valahonnan szerezte. Egy ilyen sötét lényről. Úgyhogy már felnőtt és nem kéne fosnia, de... Meg már nem is hisz benne, de azért fosik. Hát még itt volt egy ajtó. Ahonnan amúgy Evan's jöttünk. parents had locked the door securely, as they had every night since Odd was taken. Aha. Bezárják a biztonság kedvéért, nehogy bejöjjön valaki és elraboljon. Tudjuk kik. Oké. Csúzli? Az egy csúzli. Ez egy szellem. Akin átmegy a golyó. Ott meg a szülinapi ajándék. Even stared at the toy, feeling the ground tilt beneath her. That was the exact same stuffed animal she'd given Odd on the night she was taken. Even knew her parents would be heartbroken when they woke and found her missing. But she had to go. She had to know. Tudta, hogy menni kell. Oké. Bedtime story. Oké. Követnünk kell azt a figurát ott. That glowing figure seemed to keep its distance from Even. When she got closer, it moved further away. Oké, mindig közeledtünk, annál távolabb ment. Somewhere. Hát te ki a faszom vagy? Easy there, Even. What are you doing out so darn late? You're running like the old witch Uma put a curse on you. Meg fognak átkozni, hogyha megtalálnak minket a boszorkányok. Azt a... No, my sister, I want no, I don't. Oké, tehát tehát csak menjünk tovább, és hogy nem tudjuk, hogy miért, de nagyon fontos. Vagy elmondjuk, hogy a tesót menjük ki, vagy azt elmondjuk az igazat, hogy a szellemet követjük. Mondjuk el, ki fog röhögni. Oh, darling. You're trying to find your sister, aren't you? I'm afraid the past is the past, child. A múlt az múlt. Nem leszünk bunkók vele. Ah, that spark
look in your eye tells me you're not fooling around. I remember being your age once, I do. And I know how important imagination can seem. All right, I'll get out of your way. But don't tell your parents you saw me. Deal? Nem mondjuk el a szüleinknek, hogy láttuk, vagyis ő látott minket. You're quite welcome, young Miss Even. And stay away from the outskirts. Outskirts-öket el kell kerülnünk. Most az a baj, hölgyem, hogy nem tudom, hol a szellem. Úgyhogy köszönöm, hogy feltartott. Mi újság van, Axel? Wait up, please! Wait up! This was Onecroft, the world in which Even and her small family live. Like all Oners, they hauled junk for the cargo ships that came and went in the night. All this labor was done for reasons that were never clearly understood. The Queen willed it, and no one would dare oppose her, and that was enough for everyone. Everyone, that is, except Even. Find the ghost. Oké, ez az a rész, ahol azt hiszem... Várjátok. Come on, Burn, just hit it. It's right there. He's trying, Lucky. Aw, shucks. I'm all out of potatoes. No breakfast tomorrow, and you couldn't hit the spot. Whoa! Not bad, Even. I knew you could do it. Lucky shot. I'm not impressed. I could do that too if I wanted. No problem. What are you doing here anyway? Yeah, Even. Are your parents letting you out after dark now? Axel, az a reklám kell. Hidd el. Aw, that's so great. I know after Autumn had to leave, they've been more protective of you, and it's just so great to have you here to play, Even. At least you're new. These two idiots are getting on my nerves. Hey, Lucky, that's mean. Aw, shucks. I know I'm not the Ők itt a nagyon nagy rossz I kis tried fiúk. real hard. Éjszaka Oh kiszöknek. my gosh. I'm so sorry. Wow. Sensitive much? You guys are so touchy. Na nézzük, mit csinálnak itt kint. We're playing. She was talking to Játszanak. me. I think she was talking to all of us. Even we're playing. We're playing hit the pot Hogy with the potato. beszéled? Or rather, I'm playing. These two bloobs are just losing at it. I couldn't sleep. Nem My tudnak 12th aludni. birthday is coming up. Nem sokára 12 éves a Gonna gyerek. get to Ő roll is. the dice when it comes. Úgyhogy fosnak, hogy elrabolja a I bosszi. know it. I'll be saying bye to all Királynő, you bocsánat. bloobs and hi to the riches of Sixtopia. I'm not a bloob. I'm a star. My mom says so. I'm not a bloob either. What's a bloob? You getting a load of these bloobs even? Well, that's just her bad luck. Not the sort of thing I've ever had to worry about. Really? How come? Because my name is Lucky, and He meant how come Even thinks it didn't work out, Lucky. Bíznak abban, hogy nem fog összejönni az, hogy 12 évesen. Csak úgy elvigyék. Nagyon jó volt, végeztünk vele, aha. like a Nagyon jó sixer volt, would a ever vége care nagyon, about her wanna. nagyon durva. It could happen. You don't know. I think it sounds mysterious. I love mysteries. Have fun with Szereti a your cool rejtelmet, mystery, hogy mi Even. az. See you later. Rejtélyeket. Na majd később, Tali. La la la, hop hop. Itt mi van? Mi van itt bent? Várjatok, ez most az, ahol... Így van. Ez az a hely, ahol jöttünk be. És jó volt? Jó volt a fürdés?
Aha, így tudok visszamenni, bazd meg. Oké, ezt még meg kell tanulni, hogy merre, hogy mi. Oké, gyűjtünk. Jó, azt nem tudom. Na, álljatok már szel. Haj, Axel. Axel. Oké. Na. Oké, tehát igazából ugye az a bedtime story az arról szól, hogy ugye megtaláltuk az Oddnak, a tesónknak a szülinapi ajándékát. És hogy elrabolták. És hogy nem tudjuk hogy, de hogy ez a szellem ez valahogy kapcsolódik az Oddhoz, a tesónkhoz. Hogy került oda a cucc. Másik, hogy... És hogy soha nem fog megbocsátani magának, ha nem követi a szellemet. Úgyhogy... Itt felnőttek vannak, itt egy harcsa néni. You seem like you're looking for something, kid. Mi a hollandok nem fürdenek? I think it's done something. Ah, I thought I recognized you. You're Odd's sister, right? Így van, felismert. Big role a year ago, if I recall. She's in the Queen's care now, kiddo. There's nothing any of us can do. And I think you should give up on her, even. She's a sixer now. Nobody ever comes back from that. Senki nem ért még onnan vissza. És hogy adjuk föl. Kösz szépen. Kedves egy harcsa. Kurva kedves. Ott a szellem. Yeah, you saw it, didn't you? There it was again. Halt! None shall enter the... You can't be Harcsitok here, kell. little girl. That's only more reason not to let a child in here. Why, I'd walk you home myself if I wasn't so busy guarding this area, as you can see. It's a very... Now run along, little girl. You shouldn't be here. Nem lehetünk itt. Kérdezz meg, hogy mit bújtat itt amúgy. Hiding? Ah, there's no secrets here, little girl. All day long, and all year long, and all life long, there's only one thing that happens here. Junk gets loaded onto boats. Sorry, that's classified. Top secret, very royal. Oh, nagyon nagy titok. Szia, Axel. Ah! The very idea that the Queen would not share her ultimate secrets with me, a random one-er security guard. No. No, I assure you, I definitely know all the good stuff. I'm, just not willing to share them. Ha! That may well be true, but that doesn't mean I should entrust the Queen's state secrets, which I assure you I'm definitely privy to, with you. Now run along home. It's past your bedtime. Azt a kurva. És ha nem megyek haza? Nézzük meg, hogy mi van itt lent. Sok-sok cucc. Tök jó, hogy ide jön hozzám.
Nem kell baszakodnom. Úgy hiszem, hogy ezeknek nagyon nagy jelentősége lesz. A jövőre nézve. Ja, le kell... Aha, le is jöttem volna. Nagyon jó. Jó sok mánink lett. Ezért már megérte. Ide meg majd visszajövünk akkor, amikor akarunk. Ez mi? Vége lett annak a résznek. Beugrunk? Oh, come on! Spirit wanted? It seemed to involve bringing even here. But why? Nem tudjuk, hogy miért, de valamiért ide vezetett minket a szellem. Fura zene. Felettébb fura. Ő meg itt túl nagy. Random rules even. Random. Well. Ez egy ilyen simlis csávó. So far from home and all alone. Messze vagyunk és egyedül. Queen is looking out for you, child. You've heard the good news, haven't you? The Queen is a force of nature, like gravity or death. You can't argue with gravity. You don't debate death. You just go along with her, because you know her rule is law. She is eternal. Tehát ő örökké él. És ez jó. Never wrong. She makes the rules. Ő csinálja a szabályokat. A random rules. It's incredible to live at the same time as such a wondrous being. I hope one day she notices me, up riding a shining spider stallion, notices my love for her, notices my worship. More than life. Jobban, mint az életét, jobban szereti a királynőt. To be with her, I mean. To feel her hand on my head and know she judged me and found me good. It would completely destroy me. I'd love every minute of it. One town was unique. Some who lived here were kind, treating the Queen with respect, and others seemed to have been broken by her in one way or another. But it was home, the only home even had ever known. Ez nagyon jó, ez a mesélős hang. Big city life. Oh, must be so glamorous. You ever wonder what life's like in the other zones? Oh, it must be so wonderful there. Be recognized as the best of us. I hear everyone works so hard there. It's where the magical cards used to be made, you know. Before the war, it was a sight to behold. Now, though, after the Queen ruined it trying to find those awful rebels, it's so dreadful there. The glory of battle, yours for the taking. I could be a hero. Big city life. Oh, it must be so glamorous to be so cosmopolitan. So two-sided. I wasn't born here, you know. I was born in Forberg. Turned 12 and the Queen came and made me rule. Brought myself for one. She told me I was born in the wrong town, and now I'm here,
Rossz helyen születtél, ezt mondta neki a királynő. Azt itt van már. It doesn't have to be equal to be fair. It's what my mom always used to say. Before I... Well, it's ancient history now. The Queen works in mysterious ways, and it's up to us to follow her rules. Random rules. I still remember how I felt rolling that dice, knowing what was about to happen. And when it landed on one, gosh. I don't think it's the sort of thing I'll ever forget. By the dice, I'm haunted enough already. I don't need more of them. See you around, kid. Folyamatosan szellemeket kergeti, úgyhogy nem tud segíteni ebbe. Na, jobbra vagy balra? Jó, ez a lövés dolgot, ezt meg kell tanulnunk. Eléggé gyatrán lövök most. Ott a szellem. Mi volt ez? Az meg valaki beszélt. Oké. Nem fosunk. Nagyon szép, nagyon látványos. That strange figure even knew that her fate was changing, that her future was suddenly filled with unknowns. And she also had the distinct feeling that she wouldn't be back home for quite some time. Oké, tehát úszni nem tudunk, vagy nem akarunk. Mi az anyád volt az? Érdekes dolgok vannak. Kukuk, kukuk. Oké, ez egy dobókocka. Ne tartsátok vissza, hogyha látok valamit, amit le lehet lőni, szóljatok. Hova vezet vajon? Ez 3 kártya. És ez mi? Igen. Some angels. Tehát olyan kis lények vannak 2 lábbal a nézős csuportban, nem tudom mi ez. Even could barely make out what the ghostly figure was. It was beautiful, inscrutable, and there seemed to be a sorrow to her. Oké, ez egy ilyen bányaszerű valami.
There was no time to think. Even Nincs idő was gondolkodni. either going home to her parents without answers and with even more questions than before, or she was getting on that boat. She felt a pull, beckoning towards something new. Anyád. Okay. Oh, those are some nice cards you have there, kiddo. Tetszik a kártyánk Find them neki. yourself. Na mondja Well, csak. heck, let me take a look. Hadd nézze Maybe meg. these old papers will notice something you haven't. Well, look at these. Oh, these used to be everywhere, you know that? Oh, folks would trade them on the regular. Used to have quite a collection myself. I got them straight from the factories in 5 Tropolis where they made them, you know. Mint in books. Of course, that was before the war. But all changed that night. Oh, we're still dealing with the consequences. Yeah, look around you, Missy. This ain't what things used to be. This ain't what things are supposed to be, either. The Queen, she distorted it all. Turned us from good, honest folks into whatever this is now. The most don't remember it. Only me, it feels like sometime. Tehát a királynő csinálta ezt az egész helyjel. Logikus. Aha, itt kell majd szerintem fölmenni. Vagy a tököm tudja. Kíváncsi vagyok, hogy ezek mire lesznek jók. Én mindig tök azt érzem, hogy amúgy ez egy tutorial rész. Ez nem tudom, hogy jó-e. Ez jó. Ez majdnem szívás lett belőle. Ezt most ide hozza. Ez nem tudom, hogy mi. Dock worker. Tehát meg lehet nézni. Ez az. Jó, hát ilyeneket is össze lehet gyűjteni. Megjelent ez a kocka dolog. Pénz, kocka, kapzsiság. A long time ago in Random, dice were everywhere and used to decide everything. Wondering what to wear, what to create, who to become. Any question, as long as it could be answered with a number, could be found by the spark of magic contained within the dice. And the king and queen of Random were, well, decent to good. Life was wild. Life was free. Life was random. Oké. Tehát kocka alapján döntenek meg mindent. Ezért random.
Ó, jaj. Jó lenne látni. Oké. Nem mindent felszedtünk. Elég érdekes lehet így élni. Random. Azt fel fogjuk szedni, ha tetszik, ha nem. Hey, boss! We got some kids sneaking around here. Bassza meg! Lebuktunk. Meg akartam nézni amúgy, hogy megy. Most várjatok már, ez hol a tökönben van? Az legelejére! Bazd meg! Ahhoz szerintem nem feltétlenül kéne amúgy így mennünk, de... Bazd meg ezt a szar lyukat. Gyerünk! Oké. Yahoo! Oké. Érdekelnek ezek a sztorik. Na mi a következő? When they were ready, or when they were brave enough, the most courageous in Random would embark on a great adventure, making their way to the Valley of the Dice. There, in that sacred place, they would choose the dice that they would carry with them for the rest of their lives. Although some would whisper that the choice wasn't fully theirs to make. Tehát ez a dobókocka Wall-E, az mi? Völgye, nem?
Oké. Azért majdnem nem vettem észre. Ezek nem mozognak? Mozognak? No. You don't get to come here. This is my reserve spot. You get your own. Oké, nem lehetnénk itt. Ezek nem mozognak annyira, hogy én el tudjak menni mellettem, mert szerintem van itt valami, nem? Nem. Oké. Annyira jó a zene, a hangulat. Now, go away. Menjünk innen. Ki vagy, és miért akarsz elküldeni a picsába? Nem mondjuk a nevünket. Even less interested in letting you in. Now leave. This is Herman's hidey hole. My little stowaway chamber, my realm of adolescence that you're not invited in. It's my ticket out of this muddy town. Means something that's delightful, like my room here. Wow. You really are. Igen, én csak egy gyerek vagyok, úgyhogy engedjél be, de kurva gyorsan. Well, guess what? I myself was a kid once. Kid Herman. And now I'm adult Herman, and I'm getting out of here. Now go find your own spot. Nincsen másik spot. Engedj már be. Herman. Hagynál itt megfagyni? Meghalni? Herman. Oh, for the love of... Fine. You little guilt tripper. I'll let you in. Thank you. Oh, but before I do, we got ourselves some house rules. 1, be quiet. 2, csendben kell maradnunk. Don't touch anything. Semmihez nem nyúlhatunk. 3, be quiet and don't touch anything. Maradjunk csendben, és ez a harmadik szabály, hogy maradjunk csendben, és ne nyúljunk semmihez. Tehát az 1-2 egybe. Úgyhogy ha a játék írja, hogy X, nem érhetünk hozzá semmihez. Csak azért is oda megyek. The moment she'd let herself think about it, even realized she was actually exhausted. Tonight alone, she'd seen a ghost, run away from home, and boarded a ship traveling somewhere deep into the unknown heart of Random. Would she ever return? It didn't matter. Odd was the only thing that mattered. With her sister's name on her lips, Even fell into a deep slumber. Az nem számít, hogy egy full véletlenszerű ismeretlenbe fogunk menni. Az számít, hogy odot meg kell menteni. Kész. És most pihennünk kell. De az álmainkban meg hát, eléggé fura horror dolgok vannak. Jövök. Amúgy ez a hangunk? Tök érdekes, hogy amúgy itt van... Van hangja a karakterünknek, de amúgy meg a párbeszédeknél nincsen leszinkronizálva. Ez olyan fura. Érdekes. De amúgy eszméletlen ez a... ilyen motion capture-szerű, gyurma-szerű grafika. Apa? Anya? Miért lógtok a levegőbe? Miért vágtok ilyen hülye fejet?
Inkább fölmegyek. Majd utána beszélünk. Akkor nem beszélünk. A királynő. Please, please, I want to go. El akar menni. Hiányzunk neki. You're safe now. They can't hurt you anymore. Hurt me? De kik bántották? That's not right. They never. I don't think they. They were denying you your future, robbing you of your true destiny. Visszafogták az ő. Most tud kiteljesedni. Wake up, girl! No. This whole time ship's falling apart. Today's a difficult day for you, Herman. Wait! What am I supposed to do? Take one of these bad boys! Oké, fogunk egy esernyőt és repülünk vele tovább. És hova repülünk? Has even lost sight of Herman. She realized she'd also lost sight of her last connection to home. Oké, tehát elvesztettük a teljes kapcsolatot az otthoniakkal. És Hermant is elvesztettük. Kurva jó. Vízben nem érhetünk. She hoped desperately that she'd land somewhere near Sixtown, but the wind and the fates had very different plans for her indeed. A szélnek más tervei voltak, mert azt hittük, hogy csak a város mellett le fog tenni valahova. Hát nem. Ez ugye a dobókocka völgye. Vagy halálvölgye. Hát ez kurva jó. Where is this place? Fel kell fedeznünk ezt az egész helyet. Megtettük. Jó! Menő. Ez miért van lefagyva? But even had landed in the middle of something exceptional. These were the ruins of a time long past, and the magic she could almost sense in the air wasn't about to give up its secrets that easily. Itt titkokat rejt ez az egész hely, de még nem tudjuk, hogy mi. Nem tudhatjuk még. De miért vannak lefagyva? I must be the first person to come here in decades. Évszázadok óta én vagyok az első, aki ide eljött. Érdekes. Vagy évtizedek. Nem járt itt már régóta senki. Oké, arra nem tudunk. Mi ez a zene? Amúgy tényleg ez a Tim Burton feeling van amúgy. Nagyon durván. Azon a lyukanat, nincs semmi jó. Ez mi? Hát én... Mit kéne ott látni? Kockát? Ajaj! Fölé lett. Ajaj!
Túl kell élnünk. Leave me alone, you crazy machine! I'm not your enemy. I'm just me. Nem megyek a... Aha, tehát... Mi irányítjuk a kockát most? Le kell juttatnunk hozzánk, és csak túl kell élni addig odalent. Gyerünk! De menő. Hát ez. Hát kinyírtuk. Ilyen módon. Gyere csak ide. Hey, are you okay? Are you, Szia, Sam. Él a kocka! Él! Nem halt meg! Okay. Well, thanks for saving me back there. You were really, well, heroic. Right. Mi szerettél volna, Sam? Okay. Talking to a dice. I better Igen, get egy going. dobókockát beszélünk. You should too. This place is really dangerous. Aha. És jön utánunk. Oh, I mean, I guess you can tag along. The more the merrier, right? Okay, Evan, keep it together. Én valamit onnan hallottam, Dice now, onnan. Evan. And to yourself. Most is hallom. Várjál már. Oda kell menned, oda. Menjél csak oda. Nice. Király. Várjatok, mert amúgy még nem néztünk el erre. Onnan jött le a kis dobókockánk. Hogy viccelem? Aha, tehát ő gyűjti a dolgokat. Magába gyűjti. Meg kártyákat. Hey, those are mine. You don't just take things from people. Nem veheted csak úgy el? Fine, you could hold on to them, I guess. Just don't digest them. De akkor velem maradt. Végig. Watch out, Dice. A picsába. They're coming alive too. Ők is fölélettek. Yep. They're attacking. A lövés nem sokat ér amúgy. Nem tudom, hogy vagytok vele. Lepattan róla. De mert nincs kiírva.
Az nem jó. Dobtam. Mi van? Oké, kapunk egy ilyen... Aha, tehát 2-es dobtunk, akkor 2-es kártyát fogjuk tudni használni. Aha, van a screen. Oké. Use card, upgrade your cards. Aha, oké. Only it was clear that these were no ordinary cards, and Dicey was no ordinary dice. Várjatok, már erre rá kell jönnünk. Extraordinary was awakening. Oké. Tudjuk használni. Aha, tehát ez... basszus, pont ott van, ahol... használjuk. Nem lenne látni. Aha, tehát most egy ilyen kardot kaptam. Halljál már meg, bazd meg. Oké, jönnek még. Nagyon jó, amúgy pont azt mondom, hogy ilyen... Tim Burton-ös. Even didn't understand what was happening to her and her new dice friend. Ez mit tud? She didn't need to, for there was another, more obvious truth that she understood completely. She was truly and inarguably kicking robot butt. Give him what for, Dicey! Úristen, milyen menő ez az I. Meghalsz. Ez kurva menő! Nem véletlenül volt 2-es. Aha, ennyi volt. Oké, elfogyott. Megvan. Eszméletlenül jó az a harcrendszer. Nagyon tetszik. Csak annyi, hogy a fejem szerintem rossz helyen van. Aha, tehát hogy ez meg egy ilyen bomba. Robbanós bomba. Mi újság van amúgy? Szön? More cards? Oh, I wonder what these do. Whip, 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 We're an whip. incredible team, and as long as Rohadt jó I'm csapat talking vagyunk. to you, I should probably know your name. Dip, zip, zip, dip, dip. Right. Érted? Well, how about if I just call you Dicey? Ennyi. Kocka. Perfect. Well, let's see if we can find a way out of this place, Dicey. Ez nem baj. Nem baj ez, hogy lekötöz a játék. Legalább érdemes volt beszerezni, nem? Gondolj erre. Utána nézek. Milyen típusú az? Milyen típusú játék? Nekem ajánlod inkább, vagy Boginak? Mert nem mindegy. Le kell győznünk ezeket a rákokat. To the entities that slumbered in this long-forgotten world, even had just become interesting. And that... Kipróbáljuk, mit szóltak hozzá. Ó, nem.
Kell a kard. and Dicey were moving as one, an unstoppable fighting machine. Nagyon kapják. Viszont várjatok. Hú, jaj, én beszartam az kockától. Várjatok, arra teszem a fejemet, mert azt a szövegeket azért jó lenne elolvasni, mit tud a dolog. Ide áttesszük. Ja, azt tudom. Az nagyon kapta. Az is nagyon kapta. Ez a kard ez nagyon jó amúgy. Ínnye. Várjatok. Eldobjuk. Azt mondom, a slide. Health elixir, oké, az nem kell nekünk most. Lucky draw. Megint díjazunk. The girl and her dice became more and more inseparable. Zseni. Nagyon tetszik. Tehát akkor inkább Boginak. Fejfájásom. Ahogy nekünk is. Majd később beszélünk. Most próbáljuk túlélni. Nézzétek, már ott is egy ilyen történet van a falra írva. Még arra vagyok kíváncsi, hogy ezek mire lesznek jók. Zabu, zabu. Itt lát. Itt valami nagyon adja. Az mi? Az kiderül, hogy semmire nem jó. Na, akkor szarok be. Meg tudnak egymásra beszélni. Két kocka. Értetek? Sprug bad goop. Most azt kérdezi meg tőle? Nyugodjunk le. Mi a szar van itt? Nem mondjuk, hogy nem vagyunk azok, akiknek mondjuk magunkat, de segítünk neki. Nem engedi, hogy segítsünk. Boop, boop, boop. Hát ha nem. Pedig én kiráncigáltam volna innen. Nem bízott az imbarista erőbe.
Oké, újabb harc. Ajaj. A sötét lovag. Press the... Aha. Még nem dobjuk el. Na most eldobjuk. Akkor megint ez. Meg most nincs több kártyánk. Hoppá, ezt kaptuk. Oké, most ezt a bombásot ki fogjuk próbálni. Ha tetszik, ha nem. Oké, most nem tudom, hogy ebbe bele kell mennie, vagy rá kell lőjek. Azt a rohadt élet. Hát igazából senki nem kapott semmit, de az már nem számít. Hoppá. Gyere kicsik, gyere. Szedjük. Mi a ló? Oké, megint el kell dobnunk ezt. Már nem sokat ér, de... Bum! Hú! Ezek kapták! Instant meghalnak! Széttört! Bassza meg, fölkelt és odabaszott. De nagyon kapták. Oké, dobtunk újat. Szerintem mehet még egy, nem? Elhasználjuk ezt, hogy legyen egy kardunk az ütésre. Bum! A bombasztik trófeát megkaptuk. Ennyi. Jöjjünk a bumbumok. Aha, tehát most tudjuk, el tudjuk költeni a pénzt. Kártyákat tudunk venni belőle. Ami amúgy jó jön majd. Ja, ennyi volt itt. Akkor viszont gyűjteni kell ezt a pénzt. De nagyon. Mert biztos van valami ilyen ultra megaszónikus, szétrobbantósos anyja. Hűha! Újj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 
Szerintem. Mert ugye ezek erősek. Out on the range, remember that you can send. Oda tudjuk küldeni, de hülye vagyok.
Király. While I know it's always disappointing when what you thought was a novel turns out to be a very short story, all I can do is apologize. És akkor össze tudja gyűjteni ezeket a cuccokat úgy, hogy én nem megyek oda. Ez jó, ez menő. Kéne dobni. Eldobjuk. Ez kéne. Kéne a nyíl. Illetve... Most más nem használunk. Kapja. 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 Ez a nyíl, ez nagyon jó. Hoppá. Elfagytunk, elfagytunk, elfagytunk. Az baj. Uha. Gyűjtse csak szépen a kis... Menj oda. Oké. Nem tudom, szerintem bomba, nem? Vagy üssünk? Beszerzünk még egy ilyet. Bombát. Szétrobbantjuk a faszba. Bum bum! Ha! Oké, mondjuk most jól jött volna egy ilyen kardocska. Ez nagyon menő, nagyon élvezem ezt a harcrendszert. El kéne dobni, és mondjuk most legyen a kardos, illetve ezt szerintem nem kell, mert nekünk még nem kell az élet. Szerintem ez elég szépen sebzünk, bár mondjuk most széttört a faszba. Nem ér annyit. Hala, menjél oda szépen. Szedje fel mindent. Ugye eldobjuk. Oké. Melyik legyen? Szerintem a... íjazzuk le. Szerintem. Leíjaztuk. Kaptunk egy új kártyát. Oh, the cost of each de mit tud? Ez rohadt jó ez a harcrendszer. Én nagyon élvezem. Bip, bip, bip. Legyünk ilyen határozottan kemények. Hogy egy misszión vagyunk. A bosszú.
Ugye elrabolta a királynő a tesónkat. Most értjük azt, amit mond a kocka? Ők megértik egymást. Mondd el, hogy mi ez a hely. Micsoda hangok a háttérbe. Oké, meg kell javítatnunk majd őt. És azt mondom, szerintem is eszméletlen, ahogy kinéz. Mondd el a nevedet. Oké, menjünk. Érted? Értettétek? Hoppá, azon. Ez a kártya, ez mi? Never mind. Jó. Ez a mesélő hang. Eszméletlen jó. Most hova tűnt? Hova tűnt a kis kockánk? Mi történik itt? Ne! Hát felszippantottak minket. Oké. Mi mind kockának öltözve? Halloweeni buli van, vagy mi? Valami farsang? Ott a szellem. Oké. Mi volt ez? Nem tudjuk meg, és nem is akarom megtudni. Főleg most, ez mi a szar? Mindig itt lesz. Mindig itt van. Ki? Ez ki? Ki az, aki itt most mondta ezt? Oké, ez para. Gyerekek így a vízből ki, meg be, meg... Ők azok, akik basztattak minket.
Look at the dirty trash, Cyclops. My parents told me how wonders live, like animals. Ugye mi egyesek vagyunk, tehát a legalja. És itt azért basztatnak minket, mert ők följebb vannak egy kicsivel. What is going on here? The other kids, they said I was a filthy oner. She is. She's not a sixer like us. Aha, tehát ők hatosok. Dice doesn't lie, children. A kocka nem hazudik. She was just lucky. She's a oner. You can smell it on her. Oh, you think you're smarter than the black dice? I mean, no. I just... Oh, so now you're saying she is a sixer after all. So you've lied to me. Either way. Hát ebből már nem jössz jó ki. Lying should be punished, or don't you agree? You don't have to. I was just... Now, there's no... Ez egyszer megtörtént? Pity. Either everything's Folyam. fair, or nothing is. Hazugsággal vádolják, és... Puff. Mert ugye most is, amikor volt ez a 12 éves korba lépett és dobott egyet, akkor egyes lett. Viszont a királynő szerintem átdobta 6-osra a kockát. Úgyhogy... Ebédlőbox. Egy élő ebédlődoboz. Hogy? Ez egy kocka, bazd meg! Fúj, patkány. Jaj, de aranyos. Milyen boldog volt. We're here. Így van, itt See vagyunk. where here is, Dicey. Arany. The Gate of Two. Hoppá, bocsánat. Gyűjtsük csak az érméket? Even had a feeling, call it a hint, that a new friend Dicey would be able to open that door for her. All it would take would be a roll, or two. Aha. 2-es. Tehát ezt csak ővel lehet kinyitni az ilyen ajtókat. Ajaj. Itt van újra a szellem. I was just going to say that, but what did it want? De hogy tényleg még mindig nem tudjuk, hogy mi a szart akar. Meg hogy ki kinek a milyen. Na, hogy néz ki a játék? Aha. When it comes Hello. to the new moon, I'm of two minds, and they both love it. Ezt ugyanazt mondod? You see our new moon? Igen. You're in for a treat. Kíváncsiak, hogy mennyi ez a pénz, amennyit amúgy gyűjtök. Soknak számít, vagy nem? Bele volt szép volt, csávó. Nem tudom, hogy vagytok oda. Leugrottam. Two-way street. Good morning, world! It's a beautiful day, my favorite kind. A kedvenc napja, azt hiszi. De jó reggelt kívánok. Ez a reggel? A fekete kocka és a hercegnő, vagy királynő, vagy mi a tök vagy. Ajaj, dobott. 2-es. 2-es városkába fog menni, vagy faluba. Oh, cursed
2. Átkozott kettes. Though I suppose you can't have the sweet without the sour. Attention to town. Now hear this. The Queen is rolled a 2. I repeat, the Queen is rolled a 2. Her will is now manifest. Long may she reign. Random rules. Oh, a 2! What a delightful... Way to make a perfectly awful day even worse. Another dreary day, everyone. Just muddle through this horrid life until death finally claims us. Milyen durva lenne, ilyen világunk lenne. Mindegy dobókockán múlna. Hm? Sejtelmes zene van. Two-way street, Cellar Street, 2 Town Square. Okay. You don't belong here. Oi, what are you looking at? You heard me. We've got enough problems here without strange weirdos wandering around town. You are. Nem vagyok az. Nem vagyok fura. You didn't change a bit. That tells us you're not from Two-Town. I reckon you're a wanna. Felismeri az egyeseket, baszki. Tudja, hogy nem ide valóság vagyunk. Bassza meg. Lebuktunk. This way, this way. Hát, de most melyik this way? It seemed to even that there were 2 sides to every story, especially here in Two-Town, where even the residents seemed to be of 2 minds. Ez micsoda? Dől a lé. Akkor ez a Dől a lé utca. Látom, mert túl sok minden van itt. Ó. Van még valami? Uha. Most az a baj, hogy én attól félek, hogy melyik utca lesz a jó. Hát 2 lehetőség van, hogy merre menjünk. Uha. Most ez milyen trófea? 50 poccot le kell lőni. Már 50-et lelőttünk. Tű. Hát gazdagok vagyunk. Tőle lehet venni kártyákat. Cards, cards, I got cards here, the greatest cards in the land, from my body to your hands. Adja. Kérdezzük meg, hogy neked a tested egy bolt. Was I born with a store for a body? Or did I somehow force my body to become a store? Well, you'll never know, because you'll become instantly distracted by all of the fantastic cards I have for sale. I can tell you've got an eye for cards. Always terrific Úgy to make született, another card a hogy egy bolt. Egy bodega volt. At your service. Naturally! You know, I've often been heard to remark that life is like cards. Na, adjál valami It's not so much kártyát. the cards you've got, but how you play them, yeah? Plus, life is also small, cheap, and random, and yet utterly enchanting. All like cards, isn't it? Now listen, since you're a fellow connoisseur, and since business is slow, I'm gonna do you a solid, mate. Old Manidex is gonna give you a lovely binder to hold your cards in, on the house. We'll just need to teach you how to use it.
Oké. Kártbinder. Oké. Oké. Oké, ez az 5 féle kártyatípus van. Ugye a fegyver, a támadás, a védekezés, blablabla. Van csalókártya. Tehát. Now, what with that shiny new binder with all those blank pages in it, you're probably in the market for some new cards, eh? Well, good news! It just so happens I've got the greatest cards in the land from my body to your hands. And at the best prices too. Jó, akkor add ide. Megint rossz helyen van a fejem, beszarok. Hol a tökönbe lenne jó hely? Cheat? Szen, melyik legyen? Vegyünk egy cheat kártyát, mit szóltok hozzá? Tökre úgy érzem, hogy az kell nekünk. Damage. Hazard. Csak a damás. Csak a damás. Allocate, no. Available. Oh. Tehát. Ezt minden meg tudnám venni amúgy. Vegyünk ma. Critical 20. Omas. Ó, shield. Ingyen van. Hát, túlzás ingyen van, de nulla. Quick draw. Úgyis van pénzünk. Ez mit tud? For being such a loyal customer. Ja, jó. Kaptunk egy ajándékot azért, mert ilyen rohadtul jó vásárolunk, és elbasztunk ennyi pénzt. Na most, melyik legyen? Legyen egy védekező, nem? Úgy hiszem, hogy itt nagy bosszok lesznek. Vagy legyen egy damage. Na most te választasz. Szen, te választasz. Annyi elég, hogy 1, 2, 3, még úgyis már akkor könnyebben le tudod írni. Vagy HDD. D1, D2. Vagy így. Most te döntesz. Csak a dámás. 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 Mik vagyunk mi, franciák? Oké. Kaptunk itt minden dámást. Linkatak. Szerintem pont nincs annyink. Bassza meg. Micsoda? Túl fog élni? Oké. Szerintem ez a kártya lesz amúgy, mert ezzel a kis dobókockánk fel tud robbanni. Viszont nem lesz baja. Mert ezt nem bírjuk megvenni már, ezt se tudjuk megvenni, ezt se tudjuk megvenni, úgyhogy ez lesz.
Ezt se tudjuk megvenni. A rohadt élet. Ja, mert 15-ön van, nem? Hát akkor semmit nem tudok venni ma. Oké. Ezek az újak, amik ilyen. Complete deck. Várjál? Most ki kéne próbálni egy olyat, amiből van úgyis. Itt tudom én. Ezt a mindennyit, ilyen kártyák vannak még. Várjatok. Értek már, ezt próbáljuk már ki, mert én félek, hogy valamit rosszul fogok csinálni. Complete deck. Okay. Ja, mert innen tudtunk volna még jönni, ugye? Igen. Ez a másik. Even was beginning to learn a lot about this new part of De. Ó, értem. Aha, tehát... Aha, oké. Ez egy jó amúgy, szerintem. A paklink. Meg kell találnunk a kulcsot hozzá, hogy időbe tudjunk menni. Oké, valakinél itt van a kulcs. Gondolom nem ő nála. The flipped city in the sky. You can't miss it. It's not just me, of course. Lots of construction jobs up there. Ő építette a várost. Persze nem ő egyedül. It's the ultimate expression of Two-Town. Királynőre tervezte meg. Oké, ő a Smokey. That's it. That's exactly it. Everything must have its other half. It's only natural. Some call the upside downtown a mere distraction, a minor obsession of the Queen designed simply to keep us all busy. You know what those people are called? Inkább ez. Ha! Good one. No, they're traitors. They're obviously traitors. It's the ultimate expression of Two-Town, what it was always meant to be. Two cities in one. Nem értem. Jó, viszont így, hogy kártyát kell venni, így lőni kell ezeket a szarokat, mert brutál sokba kerülnek. Oké, ez a királynőnek a robot. Mennyi? Oké, ezt összeszedi, aztán visszajön. Ha! Aztán eldobjuk. És akkor most szépen kiválasztunk valami újat. Oké, ez nem kell. Ez... kipróbáljuk. Oda nézzetek. Ez elvisz mindent. Milyen menők is.
Cucc. Ó, bakker. Azt hiszem lement. Nagyon jó a zene, nagyon jó a hangulat. Oké, eldobjuk. Ez az így még mindig rohadt jó. Meghalsz! Az a kártyának kell maradnia. Ez... zseni. Gyűjtsed csak? Azt sem tudjuk, hogy mi. Neki kéne próbálni. Elhasználtam kettőt úgy, hogy igazából még nem is voltunk játékban. Oké. Csak nyugalom, dobunk, dobunk, dobunk. Oh. Ezt is kipróbáljuk, illetve ezt is kipróbáljuk. Aha. Azért ez elég menő. Tehát itt lelassulnak, hogyha ide bejönnek? Amúgy. Oké, ezt kaptuk sajnos. Ennek szét kell üssük. Oké, csak nyugalom, eldobjuk. Ezt a ketteset el kéne használni, ha tudnánk, de nem tudjuk. Basszus. Jó, akkor hagyjuk. Megmerted ütni, Dicey? Na, itt kell használnunk ezt a Ultra Mega Sonic. Ne. Jó, többet kell gyűjtenünk, mert ez így... Mondjuk most nem bánthat. Most már bánthat. Eltört. Oké. 2 van, úgyhogy bomba lesz ebből. Bum! Meg is halt. Ó, bakker! Ó, bakker! Gyere!
Oké, elestek. Húha. Szerintem mehet a bomba. Oké, elhasználtuk. Így el fogjuk használni az íjra. És még erre is. Úgyhogy most minden adott, hogy szétfog őket. Ez volt az ultra megaszónikus szét. Tudjátok. Oké, eltört. Semmi gond. Elhasználunk egy valami mást. Le van lassulva bent az idő, ez tök jó. Itt meg lehet szedni magunkat ilyenkor. Meg szét lehetne ütni amúgy. Most ki kéne próbálni ezt a 3-ast. De nem fogjuk tudni, rohadt jó. Oké. 2 van. Nem. Ezzel fogjuk kinyírni. Meg is halt egyből. Annyira jó a zene, annyira jó. Ez a harcrendszer nagyon jó. Ja, az nem az. Ez itt. Fogaskerék. Oké. Most én a kulcsot felszedtem? Most itt volt a kulcs? Vagy hol volt? Nem. De hülye vagy, Peti, bazd meg. De hülye vagyok. Oké. Unlock the gate. Aha. És csak az a kérdés, hogy hol volt ez a gate. Ja, arra mentünk, ugye? És akkor... Várjál? Hey, you. Come here a chick. Ez mi? Aha, várjatok. Ez micsoda? Egy rejtekhely? Hova csak mi mehetünk? Most várjatok már ide, ez hogy most nem is... Aha. Na, a másik oldalra is át kell mennem. De
Maradj ott! Bridger! Ennyi. Összetettünk egy hidat. És egy újabb történet. Ami nem más, mint... Hallgassuk. Life was insane and beautiful. A glorious mess. Those who wielded dice would challenge each other in grand board game tournaments to win favor Volt egy nagy táblajáték verseny. The rules were wild and capricious. The games even more so. And everyone in Random loved them. And the dice wielders themselves. With all their heart. Ez de menő. Fogadtak az emberekre. Milyen menő? Látjátok, mindig körbe kell járni mindent. Csináljunk is. Nagy dolgokra bukkantok. Kis nagy dolgokra, tudjátok. Na, beszélgessünk. Who are you? Question's not who I am, love. It's who you're Love. with. That six-sided fellow by your side. Tell me about him. That ain't no dog. I think you got one of them dice by your side. See, most people wouldn't recognize them no more. They've been De extinct. ő fel tudja. Felismeri a kockákat. And she's got a terrifying black one. The only one left in all the land. Or so she thinks. I'm sure you don't. Having a dice is treason, after all. Be careful out there, love. There might Ő egy not be kincs. many of us left who Azt know what mondja. you're up to. És sokat él meg minden. Fool everyone all of the time. See you around, kid. Ez egy simlis alak. It does speak, and with the ancient dice tongue. How intriguing. Ooh. So polite, so stoic. The Queen will like that. Hagyja be, kéne királynőve. Kapja be. I don't know, Dicey, but I didn't like her one bit. Én se kedveltem meg. Oké, a szellem még mindig ott van. Hello. Okay. You want Chris to answer your question? Yes. Business is slow. Ez unatkozott? Cellar Street Fox, get your stuff here. Én is tudok ám így beszélni. Ez mi? Ez micsoda? Amúgy. Jó, sose tudjuk meg, mert nem lehet szétverni. Get your pre-chewed food here. Food's not nice unless it's been chewed twice. Tired of mastication? Let me do the hard work for you. Nem lehet felmenni. Miért nem? È dolce pipe. Funde. Anche compiente. What's it, boy? Oh. Yes. I need inspiration. I'd trade my Gubblegregor for a flash of genius. I'm through Pipkin, by the way. I am an artist, but not with paints or music. De nem My fest. art is the Meg nem art of zenei művész. trading, and I want to push the art forward. Trading Gubblegregors is so routine. I want to trade something that hasn't been traded before.
Say, you wouldn't be willing to trade for that costume your friend is wearing, are you? The two are about the equivalent amount of work. Nah, never mind. Whatever he's dressed up as, it's too close to a dice. No market for dice costumes. They're just as illegal and forgotten as the real deal. If you ever have anything to trade, you'll come see me, right? Especially something unusual. And maybe I'll offer you something amazing in exchange. Until then. Okay. Not the one. You wouldn't happen to have anything, would you? A word? Now that's interesting. I've never traded in Okay, most nincs semmi. I've heard that before. No trade, kid. Okay. Help! Help! I'm being attacked by robots! Megtámadták a robotok, úristen, segíteni kell neki! Jövök már, segítek! 50% off sale. That's twice as cheap as normal. My stock is twice as good as the competition. No. Versenytársaság sokkal olcsóbban adja. Oh, cool dice costume, kid. Careful you don't get arrested in it. Get your food here. The heart of the town was even greater and bigger and scarier than in the most outlandish stories she'd heard the Junkers tell. Oda hogy jutunk föl, bann meg? Hát ezek kik? Hello! Ikrek vagytok? We're twins! Igen. We finish each other's sentences! We double each other's happiness! We share each other's husbands! We Megosztják a multiply each férjüket. other's... Wait, what? What? You said we share each other's husbands. Yep, I don't! You've been kissing my husband! Most összevesztek, hogy mert megcsókolta az ő férjét. Nem is tudott róla. Please excuse us. We need to talk about this. Sorry. Oké, majd akkor máskor beszélnek erről. Hát most buktattuk le őket. Aha, arra van a szellemünk. Viszont mi most nem a szellemhez megyünk. Pam pararam, pam pam pararam. Most ezért jöttünk ide föl. Aha. Nem lehet fölmenni, úgyhogy igen, ezért jöttünk föl. Hát na. A zene az valami hihetetlen. Annyira jó. Még kis varázslatos. Kis mesés. Azt hiszik, hogy amúgy ő csak egy ilyen... Ő csak egy... kosztüm. Pedig nem. De majd most bebizonyítom, hogy ő nem csak egy kosztüm. Oké, na. Akkor. Hú, pam. Ez kell. Szerintem ez jó ide, nem? Szerintem az úgy jó ötlet. Mert ez szétfogja őket azért.
Hát nem volt valami nagy szám. Oké. Oké. Eldobtuk. Kéne egy ilyen 3-as amúgy. Vagy bomba legyen. De nem, az így jó. Nem, bomba lesz. És akkor még ütjük is. Bom. Oké, és most szétütjük. Hoppá. Azt a rohadt! Oké. Semmi gond, semmi gond. Igazából nagy a baj, de az már nem számít. El kéne dobni. Oké, eldobtuk. Csak jó nem. És még egy ilyen burkot is teszünk magunkra. Oké, eltört. Oké. Oké. Kaptuk sajnos, kaptuk. Oké, és most úgy fogjuk csinálni, hogy most ide hívjuk. Egy 3-as kéne amúgy nekünk ma. Na most lelassítjuk az időt. Mindent elhasználom. Oké, az megvan. Oké. Pedig kapja. Saved my bacon there, kid. Look, let me repay you with a deal. I'm looking to trade a weird-looking four-sided skull for a Gubblegregger. That'll be just the thing I need to Gubblegreg my way out of future robot trouble. What do you say, kid? Okay. Mi ez a Gubblegregger? Don't know what a Gubblegregger is? Nem tudom mi ez. Forget it then, kid. But, you know, do come back if by any chance you happen to find one. Ah, okay. You don't know what a Gubblegregger is? Forget it then, kid. But do come back if by any chance you happen to find one.
Az az előző csávó, nem? Ha jól tudom. Tehát, hogy akivel beszéltünk az előbb, nem? Nem biztos. Dől a lóvé. Tehát nem ő. I love the upside down town. It's a whole second to town. And I can't stand them. I hate that stupid thing. It's a huge mistake. Olyan, mint hogyha ez egy izé lenne, ilyen skizofrén. I have always been consistent in this. It's... By which I mean, it rules! Mondom. Yeah, that's kind of my whole thing. But one thing will always remain consistent. My love for the upside down town. It's beautiful and great and... I hate it. Worst idea we ever had. Brilliant in both conception and execution. A disaster in waiting that will make everyone happy. To die one day so that they can escape this horrible monster. And then go to heaven, which will be exactly like the new upside down town. Okay. And depressing. Hey! Hú, ez... Sail on food. Hát, azt hiszem ő volt, ugye? Nincsen semmi, ezért kell tekernem. Oh, I've heard that before. It's a common phrase and no trade. Okay. Come on, Dicey! Dicey, over here! Okay. That is such a creative dice costume. No way, Ronaldo. Are you seeing this? Words for sale. Who wants to buy a word? Here's one for free. Ott volt valami oldalt. Ő. Meg ő. Meg ő? Hogy kukuccsol amúgy a kis lyukakon a szekrényből? Hello! Can I interest you in a potion? Igen, érdekel. Wait a minute. I don't know you. Nem ismer. Hát én se téged. Potions to my regular customers. I don't give out A my visszajáró art vendégeinek, az ismert vendégeihez. You're not from around here, are you? You must feel lost. It would be logical to give her a summary of the town that she finds herself in. Ő is két arcú. Ez van egy normális, aki ellenáll, meg van egy köcsög, aki mindenre rávenne. Summary of the town you find yourself in. As you may have noticed, we're big into duality here. Even though it has its not unsubstantial downsides. By the card makers, I'm speaking, Jorid! Split personality, though ours is more unfortunate than most. Jared and I don't agree on very much these days. Nem értünk egyet. Vagy nem értenek egyet most, ezen a napon. Nem sok mindenben. Yes, though, more by necessity than choice. Don't tell him, but my business partner lacks the imagination necessary to... Imagination? You're a mad scientist! You lack the business acumen, or even the base financial literacy to... Don't start with me, Jorid. As you can see, Jorid and I are in conflict. Úgy fordul, aki beszél. We want different things in business, in life, in love. Inkább adjál valamit. Some of us don't want love because it's an illogical distraction. And some of us want to get Tehát a másik oldal az okos, a zseni. Loggerheads over the direction of our business. But not for long. I am working on a potion to decide this once and for all.
Yes, a potion to decide who is in charge. Whoever drinks it will be the leader once and for all, regardless of what the dice say. Which will be me. You misspoke, as anyone could clearly see that I am intended to be the one in charge. If you simply reason it out, you'll see that, you know what? I have had it with your condescending and your precious logic. An emotional and frankly embarrassing response, dare I say, cringe-worthy? You two enjoy talking. I'm out of here. La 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 la, can't hear you. La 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 la, can't hear you. We have a few moments of privacy. There is one thing. That potion I mentioned. I need ingredients to finish it. And I'm afraid time is of some matter because my partner is working on a similar potion. One that will lock me out for good. It's Össze kell szerezni neki az anyagokat szerintem. first, so if you'd be so kind as to find what I need before that happens, I would appreciate it. I can barely hear you with these fingers in my ears, but that sounded like a yes? Excellent. I require 3 bloobs. Unremarkable organisms distinguished by their loud screams. Listen for their sounds and you'll find them. And don't worry about harvesting them for my experiments. My research indicates that it is actually quite ethical and logical for me to do this. And don't worry about harvesting them for me. Think of them like little vegetables, which, due to their particular evolution, know how to scream. It's all very logical. Oh, and there's a mighty reward in it for you. In conclusion, what I've said is highly intriguing, and if I were you, I'd go find those bloobs. Promptly. Farewell, kind stranger. He's gone, yeah? Perfect! Listen, before you go, that potion that we're working on, I need ingredients first to finish it. Because as soon as he gets control again, my partner is going to invent a potion to lock me out for good. There's no stopping him. It's logical. So, if you'd be so kind as to find what I need before that happens, I'd be much obliged. Okay. Perfect! Oh, perfect! Okay, I'll need 3 bloobs, same as him, but you need to give them to me. Oh, and there's a reward in it for you. I know, it's so intriguing. If I were you, I'd go find those ingredients to discover what it is. Oké. Meg kell találnunk ezeket a bloopsokat. Go on, Dicey! Come on, Dicey! Let's go! És ennyi. Card up my Nem baj, de van új. sleeve, in my chest, up my nose, up me... well, everywhere. Let's trade. And lo, did the number 2 come to random, and lo, it was good. Oh dear. Ez egy mesest. And lo, did the number 2 inspire all to praise the Queen for twice as long. And lo, did the Queen bless us with not 1, but 2 towns, and 2 moons rather than simply the boring one. And lo, did my other side have nothing of interest to preach. Quiet, say it's mine. Ezt, hogy még tudtunk volna itt amúgy. Ó, nem áll. Behold, the door to 3 Town. Ez a 3-as város. Was sealed shut, and only a roll of a 3 would open it. But Evan's friend was 1 dot short. He could only roll a 1 and a 2, and Evan would have to find a way to upgrade him. Aha, tehát föl kell fejleszteni. What's up with these little guys? Well,
wonder if they could fix you. Ajjaj. Board game arena. Dice and defeat all enemies. It's that simple. Board game. This is special type of. Aha. Ez kurva jó. Ez egy táblajáték. Okay. It seemed as though Dicey was affecting the giant board game. Ó, baszki. Nem jól csináltuk. Ajjaj. Ennyiből le kéne győznünk őket. Oké, most van baj. Ugye most is használnunk kéne, úgyhogy használni is fogjuk. Bakker! Akkor is megfoglak. Ó, basszus! Oké, talán. És akkor lesz íjunk. Az a baj, ma mindjárt végére ér.
The board game is about to end. Baj van. Hogy a baj? Mert ez az életünk annyira alacsony. Úgyhogy... Úgyhogy várjatok meg, kell az élet. Vagy bomba legyen. Ojjaj. Lehet, hogy hülyeséget csinálok, sőt. Necces. Bum bum. Ezek nagyon kapták most. Oké. Muszáj eldobnunk, viszont már csak kétszer tudjuk. Bassza meg. Oké, így viszont lesz életünk is. Oké, viszont most... Új. Ez baj. Ez baj. Hát, nem tudom, hogy meg lesz-e. Mert az a baj, hogy el kéne használni ezt a szart. Félek. Nagyon félek. Íjász kéne, nem? Win your first board game. Nyertünk. Azt hittem vesztettünk. Igazából túl kellett csak élni akkor? A dice. Some of us are trying to sleep. You can't hear that, can't you? That noise! Dang it. I'm trying to sleep, and that blabbed bloob is up on my roof making a ruckus. Lady, you'd do an old man's heart good if you could see your way to clearing those dang bloobs off my roof. All I want to do is nap. I'm old. I've spent more hours awake than anyone, and I deserve some moments of blessed unconsciousness. Quiet unconsciousness. You'll help me, won't you? I'll reward you or something.
Thank you, little one. Na, You made mit an csinálok? old man's heart want to fill with hope, which will happen as soon as this old man's ears are no longer filled with cotton to keep that darn noise down. Please don't dawdle now. I'm very old. You dang little bloob critter! Oké, le kell hozni neki, mert ő túl öreg. Mi ez a takony? Értitek? Böröbre. Oké. Thank you, little one. Ez volt a fizetséged? Even knew that the door wouldn't open until Dicey had a third pip, which was good because it saved me from having to repeat myself. Again, that door won't open unless Dicey has a third pip, which he does not. Ja, hármasnak kell lenni. Oké. Unless maybe, just maybe, Dicey could somehow get a third pip in this town. Oké. Várjátok? Did the number 2 come to random, and lo, it was good. Oh dear, do I ever shut up? And lo, did the number 2 inspire all to praise the Queen for twice as long. And lo, did the Queen bless us with not one, but 2 towns, and 2 moons, rather than simply the boring one. And lo, did my other side have Megint rossz helyen van. quiet you, today is my day. Come closer, child. Közelebb jöttem. Child, I believe we can be useful to each other. Megkérdezzük, hogy tud-e segíteni, hogy megtaláljuk a But there tesónkat. is something else you may be able to achieve in the meantime. You see, I've noticed that you have a dice with you. Azt mondjuk, hogy ő egy kutya. Be van öltözve. Child. You'll need your wits to survive what's coming, I'd wager. So, let's say, hypothetically, you have a dice, which of course you don't, which means you, hypothetically, have experience in their identification and true nature. I've heard tell of a dice circulating Cellar Street. Of course, it's been so long since a true dice has been here. People don't entirely recognize it for what it is. And if these rumors were true, well, I dare say you could be the one to find it. The folks dimly sense it has value. They treat it as something rare and unique, say a fossil, not knowing its true value, its true nature. Mhm.
I believe someone like yourself could trade for it, or at the very least, trade up to it. Hypothetically, of course. And if you did hypothetically succeed in possessing such a dice, well, I'd be interested, and I'd make it worth your while. Worth your while indeed. I've heard stories around Cellar Street. There's all sorts of strange items for trade there. And if you can't find it directly, you could trade until you do. I've told you all I can. Except that I've heard whispers that someone is buying words, and someone else is selling them. And that would be where I'd start. Make yourself useful, child. Trade and trade until, before you know it, you've got your hands on one of those dangerous, awful, deadly dice. And then you give it to me, and I will take care of it. Oké. De ez ilyen mellékküldetések. Igazából egyfele tudunk menni. Erre. Okay. Yes. All this tunus reminds me of Odd. I Cellar promise you, Street. sister, I am coming for you. Várjatok, már a Cellar Street-en mondta. I got word. My rarest word. That's a tall order. What do you have to offer in trade? I'm afraid I don't go in for tangible items, kid. Too flammable. Nice thing about words is you can carry them in your head, and nobody can ever steal them. Okay. Who wants to buy a word? I got cliniomania looking for a good home. Shrug! Get your fresh shrug! Straight out of the tube! Oké, várjatok. Blue. Mi a neved? Oké. Cellar Street socks. Get your socks here. Sock 2-packs. One for each of you. Kid, I got what all kids crave. Mondjuk ideki nem lehet. The crispiest in town. Ha jól... Aha. Harmadikat, de hol lehet a harmadik? This is the only juice with Not you wouldn't. Jó, A ugyanaz. word? Oh, I've heard that. No. Hol lehet a harmadik is szaros?
Ez egy fent van. Ott van fönt. És oda hogy jutunk föl? Ja, ott voltunk. Várjatok. Oké, meg lesz ez. Ezt most megcsináljuk még. Fura is volt, hogy ide fölmegyünk, az semmi olyan. Nem nagy dolog van ott fönt. Hello! Hogy ityeg? Értitek, hogy mit mond? Return to the potion maker. Oké, visszavisszük, aztán akkor most ennyi. I got so many words, kid. Got a sale on bucolic right now if you're interested. Aztán majd megcsináljuk a többit. You have the ingredients! Brilliant! That's all I need. Please, pass them over. Remember, you did say you'd give them to me. Okay. Thank you! Oh, thank Odaadtuk. you! Oh, just need to mix them together and down the hatch. Okay. I feel strange. Oh, this is intense. Perfect. It's just me for the first time. It's just me. Thank you for this. Let me give you something in exchange. Mondjad, for mit all of adsz? this. It's my partner's personality, distilled down to its purest essence. I hope it treats you well. You know what? By the cards, I think I'm actually going to miss him. It's so quiet without him in my head. I may actually miss him already. He'd say that's only logical. Isn't that funny? It's funny, isn't it? Na, kaptunk egy kártyát tőlük. Oké. Úgyhogy ez a kettő van. Hey, here's a free sample. You again. What have you got for me this time? I'm listening. How does a small girl like you know an adult word like that? Aye, aye. Adlubescence. Oh, learning it is a pleasure. The breath of the essence sound, the mouth feel of adlube. Oh, the rarity of it. Oh, this is a word I can definitely sell. Tell you what, I'll give you a great word in exchange too. Oblectament. Close. Oblectament. It means a source of delight. For example, learning adlubescence is an oblectament. Thank you again, kid. It's been a pleasure doing business with you. Köszönöm. Bye. Megcsináltuk. Beautiful. Use it well, kid. It's a hard business to be in, selling words. Ez mi? But lucky for me, I have a lot...
Trade your word. Akkor szerintem most kell elmenni ahhoz. Aha, már ott van zöldön. Csak helyesen kellett válaszolni. Not the one. You wouldn't happen to have a word? Now that's interesting. I've never traded. Oh, that is a beautiful word. Oblectament. I would like some oblectament, please. Yes, it is a good word, and that means it has value. Anything with value I can trade. Oh, this is going to be great! Let me compensate you for that word by giving you a Gubblegregor in exchange. They're very futuristic. Perfect. We have a deal. Enjoy it, and be sure not to Gubblegreg too much on your first go. Great, kid. Oké, megkaptuk. Ő az. Oké. Várjatok, az most melyik volt? Meg vissza kell vinni, ugye? Ha jól tudom. Nem a fönti, de a fönti. Föl kell mennünk oda, mert ugye őt, akit megmentettünk, neki kellett ez. Jó lesz, jó ez, jó ez. Érdekes kis sztorik, kis sejtelmes, kis misztikus, kis paráztató. Tetszik nagyon. Neki nézett ez meg már, ja. Please, trade the Gubblegregor to me. I'm sure this skull I'm offering is invaluable. It must be. It's darned old. Thank you. Here, have this, fossilized skull, I think. Strangely four-sided. It must have come from some sort of ancient extinct animal. Big Red dug it up a while back before, forget it, it's not important. But this has got to be the rarest thing in all of Two Town. Thanks, kid. Return to Lisbeth. Oké, vissza kell mennünk ugye oda Lisbethhez le. Words for sale. Who wants to buy a word? Here. Ő az, ugye? Ha jól tudom. Impossible! Lehetetlen. Let me see that. By the card makers themselves, this is a dice. Or rather, it was a dice. Oh, if I had such power, child, I wouldn't be lurking here, talking to strangers. No, it wasn't me. The Queen destroyed all the dice. Királynő ölte meg az összes dobókockát. Almost. Majdnem mindet. I want to say thank you, child. It's been so long since I've seen a dice, even one that's dead like this. That alarms you, doesn't it? Yes, dice can die. We found that out in the No Dice War. It was a catastrophe.
the Queen, child, decided that she should be the only one to wield a dice. And so she waged war. Tehát volt egy nagyon nagy and on those dobókocka háború. And she did not show mercy in victory. Vagy csak egy dobókocka maradjon a királynőnek. When she finds out there's still a dice and still a wielder, well, she will be apoplectic. And she is not to be toyed with. What happened here, she'll do to you and your friend here. It's not a threat, little one. It's an observation, gleaned from hard-earned experience. Hypothetically speaking, that is. But don't worry, your secret is safe with me. Aha. Már ettől félek előre. Azt mondta, hogy titokba tartja az egész titkunkat. To where it belongs, to the sacred valley of the dice. I suspected as much. There are some of us who remember the old ways, child. We must stay hidden, and we must stay silent. But we exist. The valley is hidden far below Random, and far from the Queen's prying eyes. It's a crypt, a land of the dead, forbidden to all but a few will remember. I'd wager you don't fully know what you travel with. Petkóny. I'm glad to hear it. I hope you are. Goodbye, Király. child. Take care and random rules. Random rules, az. Ez kurva menő. Ez nagyon jó játék. Komolyan mondom, beszippant. Ez eszméletlen, Bogi. Tehát a harcrendszere az, ami hihetetlen jó. Meg az egész látványa, hát... Oké, és akkor innen lehet majd folytatni a főküldivel. Ugye? As she looked up, Even began to realize that Two Town's name was easily twice as literal as she'd suspected. They seemed to be constructing a second town. Oh, baszki! I've had enough of this job. Ouch. Okay. Hol a... Hol a dobókocka? A seggébe. Oh, a dice? Where did you come from, little one? Azt nem kell mondani. Let him go! That's right. You better smarten up and look where you're going, alright? Well, Hogy megvédjük a kicsit. angry for someone so small. I'm not small. You're a big clumsy giant who goes around sitting on my friends. Again, I apologize. Na, még eddig nem mondtad, hogy bocsáss meg. Ó, ez baleset. Föntről estél le az égből. Look, I'm trying to find my sister. I've got to get through that big old door. Name's Seymour. Haven't seen your sister, though. Thing is, I don't see too much of anything these days, and not since the nanny confiscated most of my eyes. 2 of them for Two Town, she said. Oh, not like that. Nanny Fortuna. Old lady, right hand of the Queen. She is as mean as she is old. Anyway, once she gave my eyes to the mayor, they disappeared. I haven't heard any news about them since. So, it seems like we both have a reason not to like her. The Civil War and freedom, you know, tried to desert it. Freedom. Nem freedom. I wasn't doing any good there anyway. I'm a lover, not a fighter. But enough about that. Ez egy What's up hippi. with this dice?
I haven't seen a real one in years. I see you're missing a couple of pips, little one, if you're gonna go anywhere. You are new, aren't you? Door to Three Towns forever locked. Keeps the district separate by order of the Queen. Aha, királynő parancsára elzárták a... Igen, külön zárták az összes körzetet, az 1, 2, 3, 4, blablabla. És hogy soha nem lehet kinyitni. I could fix you, but... Legyen a leghosszabb bát. But I can't. Not unless I get my missing eyes back. Oh, if only a brave dice wielder would find it in her heart of glory to begin a quest to find and return my eyes. Absolutely. Okay, segítünk neki, ő is segít ennyi. Nanny passed my eyes on to the mayor. Of course, if she'd given them to the right mayor, getting them back would be easy, but she gave them to that upside-down one. Ugh, what a nightmare. Oh, that's a good one. Listen, even if things were that easy, do you think we'd all be here? Heck no! We'd all be in Sixtown, living the high life, relaxing by mindenki a 6-os körzetbe vagy 6-os városba szeretne lakni. Sadly, it's not that easy even. Ez nem könnyű. Especially not since that nanny has given my eyes to that nightmare of a mayor. So, yeah, find my eyes, and I can definitely help you. So, you'll help out old Seymour? Thank you. Be careful with that two-faced mayor. Okay, if you need me, I'll be over at the town square, near the door to Freedom. Even decided that she felt a kinship with this sad, large monster. He'd been hurt by the same people who took her sister. She had the sense she was the only ez a narrátor hangja nagyon nyugtat. And she had the sense Seymour could end up helping her too. Oké, el van mentve. Na. Srácok. Hát ez a Lost in Random, úgyhogy ezt fogjuk folytatni, mert eszméletlen, úgyhogy remélem tetszett nektek is, nem csak látványra, hanem történetbe is. De a látvány az... Komolyan, ilyen játék szerintem még nincs. Vagy ez az első ilyen grafikájú. Mert ez tényleg olyan, mint a rajzfilmek, vagy az ilyen motion capture-ös animációk. Nagyon jó. Meg ez a rendszer, hát... szerintem rohadt jó. Úgyhogy... befogjuk. Vagy hát holnap folytatjuk, vagy valamikor holnap után. Lehet, hogy holnap megint másra játszunk, majd meglátjuk. Úgyhogy... további szép estét. Szerintem remélem, hogy te is élvezted. Aztán pihenjél meg, játsszál a... mivel is? Starbound. Majd utána nézek, aztán Discordon majd leírom, hogy mi lesz, vagy hogy lesz, vagy tetszik-e, vagy nem tetszik-e. Meg Boglárkának. Úgyhogy... köszönöm, hogy itt voltatok. Aztán jók legyetek. Jó éjszakát és jó pihenést. Aztán holnap találkozunk. Na, sziasztok! Pam pum pam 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 pam.